most ilyenkor a telepítő elfben is felismeri, hogy van egy félkész rendszer, és tovább megy. Elfben. Elég buta rendszereket, csak itt ne nyomjunk semmit. Vagy mégis. Na most, attól függően, ez a rendszer, ez még nem eléggé föltelepült ahhoz, hogy fölismerje magát. Tehát most kénytelenek leszünk újraindítani. És benyomja. Megnyomnia, és akkor lehet, hogy újra kell kezdenünk. Ez az izgalmas a telepítésben. Sose tudod, hogy mikor kell újra kezdened. Mert most, hogyha a CD-ROM-ra nyomunk, akkor megint elkezdi előről vizsgálni a rendszert. Uh-huh. És hol alá. És látod, most ugyanaz kezdődik előről, mint ami volt. És kész. Ez az izgalomtenger. Egyébként azt vágom, ugye, hogy 42 percet elepítjük. Nem, de most már tovább. Hát, oda van írva a kis monitorunkra. Hát majd, majd kazettát cserélünk, igen, igen. És akkor reménykedhet az ember abban, hogy, hogy akkor most nem történik semmi. Ami nem lesz megint baj. Igen. Ne arra reménykedett bármilyen. Tarattarán. Tarattarán. Hihetetlen. Képzeld a mezei usert, aki csak úgy simán megkapta a cuccot, föl akarja telepíteni, és nem megy neki. Uh-huh. És ezek nem olyan hibák, amik előfordulnak úgy bizonyos helyzetekben, vagy mert nekünk speciális igényeink lennének. Nem, ezek csak ilyen előforduló hibák. Ez hozzátartozik a rendszerhez. A CD-k tönkre mennek, minden másra. Most itt van egy másolat belőle, ebből a cuccból. Ugyanúgy SP2-es ugyanaz. Uh-huh. Úgyhogy majd megpróbáljuk ezzel, legrosszabb esetben. Mondjuk szégyen lenne, hogyha a hivatalos lemez nem működne, de a CD-k tönkre mennek, tehát. Ez ennyi idő alatt. Vicces. Minden korong tönkre megy, ha karcolódik, fény éri, tehát nap, ultraibolya sugárzás meg ilyenek, vagy az idő, elöregszik meg ilyesmi. Na nézzük. Most már nem ismert föl semmi rendszert, most már csak azt írja, hogy menjünk tovább. Igen, F8 egyet értek, ott van, és akkor azt írom, hogy install. Jó. És akkor most, na most a kérdésedre a választ, most gyorsformázhatjuk. Uh-huh. Mert ha most gyorsformázzuk, akkor eltünteti a régi fájlokat, amiket már fölpakoltunk rá, vagy a rendszer a fájlmásoláskor elcsinált. Uh-huh. Másolt. Jó, na, ez van. És akkor azt mondjuk, hogy formázzuk legfölül NTFS-re, gyorsan. Igen, persze minden, megnyomom az F betűt, akkor enged tovább, és akkor azt mondom, hogy bármi elveszhet erről. Mert ez mindig a C meghajtó. És látod, ez a formázás az egész gyors. Csak gyorsan végigszágult. A formázás egyébként csak hogy érezd át, most például a meghajtót ellenőrizte, ezt is gyorsan. A formázás az kijavíthat bizonyos szektorhibákat, hiszen a merevlemez mágneses, ugyanilyen korongok vannak benne, ugyanígy, egymáson, akár több is. Régen, igen, több korong volt, már egyre kevesebb, mert sokat tudnak tárolni, és ezeken mágnesesen vannak így tárolva ilyen karikák, koncentrikus körökben az adatok. Ami tök jó, csak néha ugye a mágnesesség azért eltünedezik. Na most, hogyha van egy adatod itt, és régen nyúltál hozzá, akkor itt sose járt a fej. Nem olvasta ki, nem mágnesezte újra, és így lassan-lassan tűnik el. Tehát erre egy rendszeres lemezellenőrzés, majd megnézzük később, hogy esetleg milyen az, az segít. Nem a töredezettségmentesítés, bár az is segítene, de az nem nyúl minden fájlhoz, az csak ellenőrizgeti őket. Viszont egy egyszerű, vagy egy mély ellenőrzés, ezeket így hívják, amikor lassan, ez olyan kb. Fél óra, vagy egy óra is lehet, így szépen végig megy minden egyes szektoron, mintha formáznál, csak nem törli az adatokat, hanem frissíti őket. Na, az előbb mennyinél állt? Hány százaléknál
mondta azt, hogy most már elege van? 40-50? 57. 57. Na, szurkoljunk, most tartunk 32-nél. Most már 35-nél. Ahaha. Ez így 77 maradt, akkor még nem ért el a 60-ig, direkt azt néztem. Na most bámuljuk ezt, igen. Ez, ha igazán gonosz lennék, akkor nem szólalnánk meg. És ja. Mitől egy 10 percig? De. Egyébként régen annyira lassan csinálta, hogy amikor lépett egyet, akkor komoly örömújjongás volt. Hogy így, hol, jött fel mondjuk apa, vagy ilyesmi, és hol tart már? 47-nél? Ó, mekkora durva! 40. Jéééé! Aztán? Na most az ember annyira tud unatkozni ilyenkor, hogy ez durva. Mert nincs más dolgod. Az ugye a legtutibb, hogyha nincs hiba. Na, 51. Most már 51. Na, például most tök jó rajzoltam egy ronda smile-t. Rajzoljál nekem 5 ágú csillagot, de ne úgy, hogy itt van alakban, hanem csak 5 ágú csillagból. És ennek a videó keretében merül most... Elnézést szeretnék elhatárolódni Ágnestől, aki egy önkény uralmi jelképet szeretne lerajzoltatni velem. Köszönöm. Nem, egyébként nem olyan durva. Így... Csak... Azért vagyok kíváncsi. A puszta, puszta... Na. Ne tudjál erre fókuszálni, jó van? Igen. Nem, hogy szépen csináltam. Ja. Na, fókuszáljál rám. Azaz, megy ez. Ah. Na, egy kis segítséggel de ment. Na, 52. Eddig jó. Ötvenhárom. Na, azért ez is be tud lassulni. Tiszta jó. Minket hihetetlen hibák szoktak összejönni. Na, Igen. Nagyon jó, szegény kamerát. 57. De itt állt le az előbb. Aha. Ha tovább megy 58-ra, igen, köszönöm. Akkor... Szeretnék egy bejelentést tenni. Várjál, nem hiszem, hogy... Akkor is megteszem a bejelentést, mert ilyen hibák előfordulhatnak, és nincs semmi értelmük. Nem lehet őket megmagyarázni. Most nem ott állt le, ahol a múltkor, és mi baja? 1%-nak is. Na, ilyenkor hiába nyomogatjuk, sokszor nem működik. Nem megy fel 59-re. Nem baj. Ez a korong, és ez a korong, ugyanaz. Csak filccel írtam rá. És most beteszem ezt. Kíváncsi vagyok, mi történik. Én is nagyon kíváncsi vagyok, mi történik. De most képzeld el, ez mezei user ezt most így csináljon egy másolatot a lemezéről, akkor játszunk. Ah, na mindegy. Én nem csináltam már hőt az enyémről. Ez nem örökre veszett el, csak... Próbálunk telepíteni. Ó, tovább ment. Hát ott tovább ment, tiszta jó. Na, tessék, megint megszólaltam. De látod, ő tudja. Jó, semmi gond. Ez ilyen nagyon fáj, akkor a másikat visszarakom.